Üdvözlök mindenkit! Ez az első videóm, és a Timeshiftet fogom bemutatni. Na, a történet úgy szól, hogy van egy főhősünk, aki egy olyan cégnél dolgozik, ahol katonai ruhákat fejlesztenek ki. Persze van egy főgonoszunk is, aki fogja magát, felrobbantja az egész kócerányt, és elmenekül. De mi, mielőtt ezt megtette volna, fogtuk magunkat, és utána mentünk, hogy megállítsuk a jövőben. Na hát, akkor kezdjünk is hozzá. Itt van a főmenünk, ami nagyon szép szerintem, tényleg nagyon stílusos. Hát kezdjünk is egy új játékot. Így van. Átlagos szinten. És hát fogad minket a betöltőkép. Tényleg nagyon jól néz ki, meg minden hasznos tanácsot ad nekünk. Nagyon helyes. Itt vagyunk egy szobában. Egy férfit kell követnünk. Hát nem luxus osztály, de hát megfelel. Közben találkozunk pár ellenállóval, aki nagyban készül a harcra. Így van. Készül is. Ott van egy férfi, aki pakolászik. Ott meg egy morcos egyed. Nagyon keménykedni akar velem. De hát ne foglalkozzunk vele. Menjünk utunkra. Keressük meg a férfit. Így van. Nem sieti el. Tényleg nem. Na, itt az ajtó. Bekopog. Lesz olyan kedves, hogy előre enged. És feladat teljesítve. Így is van. Egyébként tabcombbal tudjátok megnézni a küldetéseket. Ha valami jön, valami nagy léptekkel be fog törni. Így is van, itt van egy hatalmas robot, és szétdarálja a termet. De utitársunk fogja magát, és utat vág nekünk, hogy el tudjunk menekülni. De nem enged el? Na mégis. Na, oda már nem menjünk vissza, nem támad az ajtó, de megvan. Utána már nem fogunk menni, úgy tűnik. De most merre kell menni? Ja, itt a lépcső. Jó van, megtalálom. Egyébként nagyon szép effektek vannak benne ebbe a játékba. Játék közben utasításokat ad nekem. Követem is őket. Így is van. Most le kell googolnom. Így mi? Pacák mondja, hogy menjek a fenébe. Jó van. Ajtók is nagyon szépen meg vannak csinálva, hogy nyílnak. Óha. Barátunk itt ment el. Többször is fogunk ilyenekkel találkozni. Na, megkaptam az első fegyveremet. Ettől az úriembertől. Itt látunk egy férfit, aki éppen újra akarja éleszteni a barátját. Nem sok sikerrel. Hát szegény ember. Ez van. Nehéz az ellenállók élete. Na de itt van az első ellenfél. Éppen most törik be az ajtót. Így van. És mi nagyban ledaráljuk őket. És ketten vannak. Nesze. Így van, meg is haltak. Megyünk tovább. És itt van az első szemtől szembeni ellenfél. Így van. Ez a fegyver is jó egyébként. Na. Ő keménykedett, de hát nem
tudod sokáig. Így van, menjünk fel a lépcsőn. Barátunk mondja, hogy menjünk utána, de hát hogyan, hogyha egyszerűen el van zárva. Ez kellemetlen. De legalább nekünk van további utunk. De a következő jelenet, nem tudom hova kell menni. De útközben látom, hogy egy hatalmas katizabokár támadja a várost, amiben a főgonosz van. Na de muszáj máshol tovább mennünk, nem tudjuk kinyírni egyedül. Na, két ember beszélget, aki nem velünk van. Hát ki kell nyírni. Hát igen. Essünk nekik. Így. Hátba lövöm semmi. Mivel nekik is szuper ruhájuk van valamelyes. Nem olyan jók, mint az enyém, de hát megteszi az is, látjátok. Na szóval, menjünk tovább. Ki az ajtón. Itt le kell ugrani. És megint tele van a táram, és megint két ember ott beszélget. Hát egyiknek próbáljunk felst adni. Haha, sikerült. Nézzétek meg a vértócsát, amit csináltam ott. Ez az ő is megvan. Menjünk tovább. Fölszedjük már a pisztolyt. Őt kinyírjuk. Kukás bácsi ott van a kuka mögött. Ki kell nyírni. Ajajajajajajaj. Jobb felső sarokban látjátok az életerőmet, eléggé kevés volt. Radaron látjátok a piros pöttyöket, azok az ellenfelek. Ha az lenne zöld, akkor azok lennének a barátaim. És az a kereszt, az a úti célom. Így van. Őt is leszettem. Ruha összeszedi magát. Én is. Mehetünk tovább. Következő jelenet az lesz, míg ezt a nagy kemfelét nézitek, hogy megnézhetjük a hatalmas katicabogarat. Igen! És itt is van nagy dög. Ebben van a főgonosz. Ezt kell majd kinyírni egyszer csak. De a Time Shiftnek megint valami gáz baja van. És időutazás lesz. Nagyon szépen lett meganimálva, nézzétek csak meg. Hát igen. És most egy jelenet, amit csak nektek állítottam össze, hogy kell használni a Time Shiftet, illetve hogy néz ki az pontosabban. Na, elintézzük azt a két szerencsétlent. Elveszek a fegyverét, leütöm. Jön a másik, őt is lelövöm. Másik hátba lő, de leütöm és hátba lövöm. Haha. Hát igen. Ennyi fért bele a videóba. Majd ezzel a két pacákkal kell tovább mennünk. Köszönöm, hogy megnéztétek. Remélem lesz következő videó, még nem tudom. Hát sziasztok!